Mi lenne, ha azt mondanám, hogy mindent elérhetsz, amit csak akarsz, anélkül, hogy egyetlen szót is szólnál? Hogy a csend, igen, ugyanaz a csend, amitől sokan félnek, lehet a leghatalmasabb kulcs a legmélyebb vágyaid megvalósításához. Ma felfedezheted az egyik legátalakítóbb titkot, amelyet Neville Goddard tanított, a csend misztikus erejét. Egy olyan egyszerű gyakorlatot, amelyet sokan figyelmen kívül hagynak, de olyan erőteljes, hogy szó szerint átírhatja életed történetét. Ismered azt az érzést, hogy minél többet beszélsz az álmaidról, annál távolabbinak tűnnek. Ennek mély oka van, és ma pontosan meg fogod érteni, hogy miért. Készülj fel arra, hogy megtanuld, hogyan várhat csodákat, és hogyan alakíthatod át a valóságodat, ha nem használsz mást, mint az elméd és az elvárásaid erejét. Képzelje el, hogy képes lesz megnyilvánítani a legnagyobb vágyait anélkül, hogy bárkivel is meg kellene osztania azokat. Anélkül, hogy igazolnod, magyarázkodnod vagy védened kellene az álmaidat. Csak te, a szent csend és a megingathatatlan bizonyosság, hogy minden pontosan úgy valósul meg, ahogyan elképzelted. Készen állsz arra, hogy felfedezd, hogyan lehet a csend a legnagyobb erősséged, hogyan válhatnak a csend pillanatai a megnyilvánulás legnagyobb erejévé. Vegyél egy mély lélegzetet, mert amit a következő néhány szóban megosztok veled, az teljesen megváltoztathatja a megnyilvánulásról alkotott képedet. Ez nem csak egy újabb videó a vonzás törvényéről. Ez egy mély merülés a csend rejtelmeibe, azokba a rejtett igazságokba, amelyeket Neville Goddard fedezett fel a belső csend erejéről. Ez egy meghívás arra, hogy felébresszünk egy olyan erőt, amely mindig is bennünk volt, és csak arra várt, hogy felfedezzük. És mindez most kezdődik, ennek a pillanatnak a csendjében. Vizsgáljuk meg, miért ragadnak oly sokan a frusztráció körforgásában, még akkor is, ha látszólag mindent helyesen tesznek a vágyaik megvalósítása érdekében. A mindennapi élet frenetikus rohanásában a cselekvés, a beszéd és a cselekvés mestereivé váltunk. Rohangálunk, megosztjuk céljainkat a közösségi médiában, minden beszélgetésben az álmainkról beszélünk. És mégis úgy tűnik, valami hiányzik. Mintha minél többet beszélnénk, annál távolabbinak tűnnek az álmaink. Gondolj bele egy pillanatra, hányszor osztottál már meg egy fontos célt, és érezted, hogy valahogy elszállt az energiája. Mintha maga a beszéd kiürítette volna a megnyilvánulás erejét. Itt találjuk a modern manifestáció egyik legnagyobb paradoxonát. Olyan világban élünk, amely arra ösztönöz, hogy mindent osszunk meg, hogy minden gondolatot, minden vágyat verbalizáljunk. De ebben a külső megerősítés szüntelen keresésében elveszítjük a kapcsolatot a belső erőnkkel. És ennek mélyreható következményei vannak. Állandó szorongás, a külvilág visszajelzéseire várva. Frusztráció, amikor a dolgok nem történnek meg a várt időben. Az elkezdés, a beszélgetés, a feladás és az újrakezdés végtelen ciklusa, mindig a következő technikát, a következő gurut, a következő varázslatos megoldást keressük. Hányszor találtad már magad ebben a ciklusban? Kipróbáltál egy új megerősítést, egy új vizualizációt, egy új rituálét, de mindig úgy érezted, hogy valami lényeges hiányzik. Neville Goddard itt hoz forradalmi felfedezést, a kulcs nem abban van, amit teszel vagy mondasz, hanem abban, amit csendben vársz. Felfedezte, hogy a megnyilvánulás valódi ereje nem a szavaink zajából, hanem a várakozásaink csendjéből fakad. Mert, látod, amikor túl sokat beszélünk a vágyainkról, öntudatlanul kifejezzük a hiányunkat, a hiányunkat, a hiányunkat, a vágyainkat. Minden alkalommal, amikor egy beteljesületlen álmot verbalizálunk, finoman megerősítjük annak nemlétét a valóságunkban. És még mélyebben, amikor folyamatosan külső megerősítést keresünk álmainknak, akaratlanul is átadjuk a hatalmunkat a külvilágnak. Azt mondjuk az univerzumnak, nem bízom teljesen a belső erőmben. Szükségem van arra, hogy mások megerősítsenek abban, hogy ez lehetséges. De mi lenne, ha azt mondanám, hogy van egy másik út is? Egy olyan megközelítés, amely teljesen megfordítja ezt a logikát, és újra összekapcsol a legmélyebb erőddel. Ezt fedezte fel Neville, és ezt fogjuk ma felfedezni, hogyan válhat a csend a leghatalmasabb megnyilvánulási eszközöddé. Hogyan hozhat létre a csend több átalakulást, mint 1000 szó? Hogyan rejlik a titok, hogy mindent megkapi, éppen abban, hogy nem mondasz semmit?
Most elárulok valamit, ami teljesen megváltoztathatja a megnyilvánulásról és a személyes hatalomról alkotott felfogásodat. A csend valódi ereje nem csupán a csendben rejlik, hanem abban, hogy olyan magabiztos, a vágyaiddal annyira összehangolt elvárást alakítasz ki, hogy a szavak teljesen szükségtelenné válnak. Olyan ez, mint egy kertész, aki elültet egy magot, és nem kell minden nap beszélnie hozzá, hogy növekedjen. Egyszerűen csak tudja. Neville Goddard felfedezett valami mélyen átformálót, tudatunk szent csendjében jönnek létre a legnagyobb csodák. Amikor felhagyunk a külső megerősítés keresésével, amikor felhagyunk azzal az állandó igénnyel, hogy verbalizáljuk vágyainkat, valami varázslatos dolog történik, a belső látomásunkkal való tökéletes összhang állapotába kerülünk. Gondoljunk a csendre úgy, mint a hajnal előtti értékes pillanatra. Az éjszaka legmélyebb sötétségében a nap már készül felkelni, még ha mi még nem is látjuk. Ugyanígy, tudatod csendjében vágyaid már materializálódnak, még ha fizikai szemmel még nem is láthatók. Olyan ez, mint egy mag, amit elültettek a sötét földbe. Nem kell hirdetnie, hogy növekszik. Nincs szüksége arra, hogy bárkinek is bebizonyítsa, hogy csodálatos fává fog nőni. A talaj csendjében egyszerűen fejlődik, a növekedés természetes és tökéletes törvényét követve. És itt van a leghatásosabb kinyilatkoztatás, amikor megtanulod ápolni ezt a belső csendet, nem függsz többé mások véleményétől az álmaiddal kapcsolatban. Nem keresed többé a külső jeleket, hogy jó úton jársz. Mert a lelkiismereted csendjében olyan mély bizonyosságra lelsz, amit szavakkal nem lehet kifejezni. Olyan, mintha egy értékes titkot fedeztél volna fel, valami oly értékeset, amit meg kell védeni a külvilág zajától. Vágyaid olyanok lesznek, mint a ritka ékszerek, amelyeket belső csendet szent páncélszekrényében őriznek. Neville azt tanította, hogy ez a csend nem passzív, ez egy rendkívül aktív tudatállapot, ahol az elvárásaid annyira valóságossá, annyira kézzelfoghatóvá válnak, hogy szó szerint a tested minden sejtjében érzed. Ez a csend tele van lehetőségekkel, tele van kreatív erővel. És a leghihetetlenebb dolog. Ez az erő már most is rendelkezésedre áll, nem igényel több éves gyakorlást, bonyolult rituálékat vagy ezoterikus tudást. Csak arra van szükség, hogy hajlandó legyél belépni saját tudatod szent csendjébe, és hagyd, hogy csodáid a lényed csendjében szülessenek meg. Merüljünk most el a csend erejének mélységeibe, és értsük meg, miért olyan alapvető fontosságú vágyaink megnyilvánulásához. Miért erőteljes a csend? Észrevetted már, hogy mennyivel könnyebb érezni a szíved dobbanását egy csendes szobában? A csendnek is megvan ez az ereje, eltávolítja a zajrétegeket, amelyek megakadályozzák, hogy kapcsolódjunk valódi lényegünkhöz. Neville Goddard mondta, a csendben érzed, hogy miben hiszel és miben reménykedsz igazán. Olyan, mintha a csend egy kristálytiszta tükör lenne, amely tükrözi valódi hiedelmeinket és elvárásainkat. Amikor abba hagyjuk a beszédet, amikor abba hagyjuk az állandó mentális zajt, valami rendkívüli történik, összekapcsolódunk egy mélyebb bölcsességgel. Gondolj arra, amikor igazán szerelmes vagy. Nem kell állandóan azt mondogatnod, hogy szerelmes vagyok. Egyszerűen csak tudod. Ez egy csendes tudás, egy olyan bizonyosság, ami túlmutat a szavakon. Pontosan így működik a csend a megnyilvánulásban. A csendben eltávolítjuk az összes zavaró tényezőt, amely távol tart bennünket a belső erőnktől. Nincsenek külső vélemények, amelyek összezavarnak minket, nincsenek mások kételyei, amelyek megkérdőjeleznek minket. Csak te vagy és a legmélyebb igazságod. A pozitív elvárások szerepe. Most beszéljünk valami hasonlóan erőteljes dologról, a pozitív elvárásokról. Amikor csendben vagy, az elvárásod kézzelfogható erővé, energiává válik, amely szó szerint formálja a valóságodat. Olyan ez, mint egy terhes nő, aki várja a gyermekét. Nem kell állandóan ismételgetnie, hogy terhes vagyok, egyszerűen csak tudja. Várakozása annyira természetes, annyira őszinte, hogy egész lénye ezzel az igazsággal összhangban rezeg. Hadd mondjak néhány gyakorlati példát. Képzeld el, hogy egy fontos projekten dolgozol.
Ahelyett, hogy állandóan beszélnél róla, a siker csendes várakozását ápolod. Nem kell meggyőznöd senkit, egyszerűen csak tudod, hogy működni fog. Ez a csendes várakozás az, ami vonzza a megfelelő körülményeket, a megfelelő embereket, a megfelelő lehetőségeket. Vagy gondolj egy gyógyításra szoruló kapcsolatra. Ahelyett, hogy végtelenül megvitatnád a problémákat, belépsz a csendbe, és a harmónia elvárását ápolod. Látod, ahogy a gyógyulás megtörténik, érzed, ahogy a béke beköltözik, anélkül, hogy egyetlen szót is kimondanál. A pozitív várakozás a csendben olyan, mint egy láthatatlan mágneses mező. Nem láthatod, de érezheted a hatását. Tested minden sejtje annak megfelelően rezeg, amit a csendben vársz. És a leglenyűgözőbb dolog. Amikor valóban vársz valamit a csendben, megváltozik az energiád. Megváltoznak a cselekedeteid. Megváltozik a jelenléted. Anélkül, hogy egy szót is szólnod kellene, elkezded sugározni azt, amit meg akarsz nyilvánítani. Mert a csendben az elvárásod annyira valóságossá, annyira élővé válik, hogy az univerzumnak nincs más választása, mint hogy válaszoljon. Mintha maga a csend is egy erőteljes parancs lenne a lehetőségek végtelen mezejére. Fedezzük fel most az egyik legerőteljesebb gyakorlatot, amelyet Neville Goddard tanított nekünk, a csendes vizualizációt, és értsük meg, hogyan alkalmazhatjuk az életünkben. A csendes vizualizáció technikája. Csukjuk be a szemünket egy pillanatra. Lélegezzen mélyeket. Most ahelyett, hogy megpróbálnád irányítani a gondolataidat, egyszerűen engedd, hogy a beteljesülés jelenete természetes módon megjelenjen az elmédben. Lásd magadat, amint már teljesült kívánságodat éled. Ne erőltesse, csak engedje, hogy a kép kialakuljon. Ha a kívánságod egy új otthonra szól, érezd a frissen festett falak illatát. Érintse meg az új bútorokat. Érezd a tökéletes térben való tartózkodás örömét. Ha munkahelyi előléptetésről van szó, képzeld el magad, amint az új irodádban ülsz, fogadod a gratulációkat, és érzed az elismerés elégedett szégét. A kulcs az, hogy a vizualizációdat érzelmekkel egészítsd ki. Hagyja, hogy a hála természetes módon áramoljon. Érezd az őszinte örömöt, mintha ez valóban most történne meg. Csendben ezek az érzelmek intenzívebbé, valóságosabbá válnak. Hadd osszam meg Sarah, az egyik tanítványom történetét. Évekig beszélt arról, hogy saját vállalkozást szeretne, de semmi sem történt. Aztán felfedezte a csend erejét. Abba hagyta tervei bejelentését, és elkezdte csendben vizualizálni a sikerét minden este. 3 hónapon belül egy váratlan lehetőség adódott, és ma már virágzó vállalkozása van. Vagy Joao, aki egészségügyi problémákkal küzdött. Ahelyett, hogy állandóan az állapotáról beszélt volna, elkezdte gyakorolni a csendet a gyógyulás pozitív várakozásával. Egészségesnek, élénknek és energiával telinek képzelte magát. A vizsgálatai olyan módon kezdtek javulni, ami az orvosok számára megmagyarázhatatlan volt. Anna, a művésznő, a csendet alkalmazta a karrierjében. Ahelyett, hogy állandóan az elismerést kereste volna, csendben vizualizálta műveit a fontos galériákban. 6 hónapon belül meghívást kapott egy nemzetközi kiállításra. A gyakori hibák elkerülése. Itt van valami döntő fontosságú dolog, amit meg kell értened minden alkalommal, amikor panaszkodsz, kételkedsz vagy megfogalmazod az aggodalmaidat, repedéseket hozol létre a csend szent edényén. Olyan ez, mintha egy poharat próbálnál megtölteni vízzel, miközben lyukas a pohár, mindegy, mennyit öntesz bele, folyton szivárogni fog. Amikor kimondod a félelmeket és aggodalmakat, erőt és tartalmat adsz nekik. Olyan, mintha a gyomokat öntöznéd a mentális kertedben a virágok helyett, amelyeket szeretnél látni növekedni. Képzeld el, hogy a csended egy védő erőtérként veszi körül a vágyaidat. Minden panasz, a kétségek minden megnyilvánulása olyan, mint egy rés ezen a mezőn, amely lehetővé teszi, hogy ellentétes energiák lépjenek be, és megzavarják a megnyilvánulási folyamatodat. Amikor tehát késztetést érzel arra, hogy aggodalmadat vagy kétségedet fejezd ki, tarts szünetet. Lélegezz!
térjetek vissza a csendbe. Engedd, hogy a csend meggyógyítsa a kételjeidet és helyreállítsa a hitedet. Ne feledd, a csend nem csupán a szavak hiánya, hanem egy erőteljes és megingathatatlan várakozás jelenléte. Ebben a szent csendben jönnek létre a legnagyobb csodák. Most konkrét gyakorlatokat fogok megosztani veled, hogy a csend erejét beépítsd a mindennapjaidba. Ezek egyszerű, de mélyen átalakító gyakorlatok. Reggeli csendgyakorlat. Amint felébredsz, még mielőtt felveszed a mobiltelefont vagy elkezded a napi rutinodat, szentelj 5 szent percet a csendnek. Keress egy csendes helyet otthonodban, akár az ágyadban. Csukd be a szemed, és vegyél 3 mély lélegzetet. Az abszolút csende pillanatában engedd, hogy elméd természetes módon kapcsolódjon legmélyebb vágyaidhoz. Ne erőltesd, csak figyeld a természetesen felbukkanó képeket. Érezd, ahogy a bizalom átjárja egész testedet. Engedd meg magadnak, hogy megtapasztald azt az érzést, hogy már mindent megkaptál, amit szeretnél. Éjszakai elmélkedési rutin. Elalvás előtt, amikor a természet már elcsendesedett, hozza létre saját csendrituáléját. Kapcsolj ki minden képernyőt, kapcsold le a villanyt, és engedd meg magadnak, hogy elmerülj egy pillanatra a csendes elmélkedésben. Tekintse át a napját nem úgy, ahogyan volt, hanem úgy, ahogyan szerette volna, ha lett volna. Lásd magadat, ahogyan a kívánságaidat megéled. Ha aggodalmak próbálnak felszínre törni, oldja fel őket gyengéden a bizalom csendjében. A megtörtént technika. Ez az egyik legerősebb gyakorlat, amit Neville tanított nekünk. A csend pillanataiban engedd, hogy ezek a szavak visszhangozzanak a fejedben, megtörtént. Bízom a folyamatban. Nem szükséges verbalizálni, hogy ezek a szavak suttogásként jelenjenek meg a tudatodban. Érezzétek bennük az abszolút igazságot. Érezd a bizonyosságot, hogy az univerzum már mozgatja a vágyaid beteljesüléséhez szükséges összes darabot. A csend naplója. Tárts egy különleges naplót az ágyad mellett. A csend pillanatai után jegyezd fel a felismeréseket, amelyek természetesen felmerülnek. Ne erőltesd, csak írd le, ami spontán módon árad a szívedből. Ez nem egy közönséges napló, ez egy szent feljegyzés azokról az igazságokról, amelyeket a csend feltár. Néha csak egy szó, máskor pedig egész oldalak mély kinyilatkoztatásai. A legfontosabb, hogy következetesen, de merevség nélkül gyakoroljuk ezeket a gyakorlatokat. A csend olyan, mint egy izom, minél többet gyakorolod, annál erősebb lesz. Idővel mélyreható változást fogsz észrevenni nem csak a megnyilvánulásaidban, hanem egész lényedben is. Ne feledd, a csendben nincs erőfeszítés. Nincs küzdelem. Csak az a békés bizonyosság van, hogy minden tökéletesen kibontakozik. Ebben a csendben fogannak meg a legnagyobb csodáid. És ne aggódjatok, ha az elmétek eleinte elkalandozik, ez természetes. Finoman vezesd vissza a figyelmedet a csendbe, mint egy szerető szülő, aki hazavezeti a gyermekét. Különleges pillanathoz érkeztünk a videónkban, ahol még mélyebb kapcsolatot szeretnék teremteni veled és a közösségünkkel. Szeretnék feltenni neked egy kérdést, ami megváltoztathatja az életedet, mi az a vágy, amit kész vagy a csendben manifestálni? Az az álom, amiről talán már annyit beszéltél, de most már készen állsz arra, hogy a tudatod csendjében tápláld. Oszd meg az alábbi hozzászólásokban nem magát a vágyat, hanem azt, hogy mit érzel, amikor arra gondolsz, hogy csendben ápolod. Milyen érzés merül fel benned, amikor elképzelted, hogy olyan mélyen bízol a folyamatban, hogy már nem kell beszélned róla? És van egy különleges meghívásom számodra, ma, mielőtt lefekszel aludni, szentelj csak 5 percet az abszolút csendnek. Kapcsolja ki a mobiltelefonját, keressen egy csendes helyet, és egyszerűen képzelje el, ahogy az álma megvalósul. Érezd az örömöt, a hálát, a bizonyosságot, hogy megvalósul. Aztán gyere vissza, és oszd meg a tapasztalataidat. Hogyan telt számodra ez a vágyaiddal való csendben töltött pillanat? Milyen felismerések születtek? Milyen érzelmeket tapasztaltál? Tudod, néha olyan átalakító igazságokra bukkanunk, hogy szükségét érezzük, hogy megosszuk őket életünk különleges embereivel.
Ha ez a tudás a csend erejéről megérintette a szívedet, ha úgy érzed, hogy más életeket is át tudsz alakítani, oszd meg ezt a videót. Küldd el annak a barátodnak, aki az álmai megvalósításáért küzd. Annak a családtagnak, akinek szüksége van a belső béke megtalálására. Bárkinek, akiről úgy érzed, hogy szüksége van a csend átalakító erejének felfedezésére. Mert amikor megosztjuk a bölcsességet, amikor egyesülünk a tudatosságban, olyan átalakulási hullámot hozunk létre, amely messze túlmutat önmagunkon. És ne feledd, a csend utazása most kezdődik. Ne várjatok a tökéletes pillanatra, a tökéletes pillanat most van. Az igazi erő nem a szavakban rejlik, hanem abban, amit a csendben érzel, hiszel és vársz. A csendben történnek a legmélyebb változások. Ahogy Neville Goddard mondta, légy csendben és tudd, hogy én vagyok az Isten. Ez a meghívás számodra, hogy kapcsolódj a legmagasabb lényegedhez. Amikor elfogadod a csend erejét, aktiválod az univerzumot, hogy ellenállás és korlátozások nélkül a te érdekedben működjön. Gondolj bele, mit szeretnél megnyilvánítani az életedben. Milyen lenne azzal a bizonyossággal élni, hogy a vágyaid már valóságosak? Csukd be a szemed egy pillanatra, és képzeld el ezt. Képzeld el, ahogy a beteljesülés érzése elragad téged. Ez a te utad. Ha ez a tartalom megérintette a szívedet, és úgy érzed, hogy ezekkel az ötletekkel át tudod alakítani az életedet, akkor iratkozz fel a csatornára most. Aktiváld az értesítéseket, hogy továbbra is kapj olyan videókat, mint ez, amelyek arra inspirálnak, hogy lépéseket tegyél az álmaid felé. Együtt építünk egy olyan közösséget, amely hisz a gondolat, az érzelem és a csend erejében. Az átalakulásod itt kezdődik.